Minden családnak megvan a maga története. A gyökerek, amelyek még a születésünk előtt elindultak, és azok a pillanatok, amelyek meghatározzák, kik vagyunk ma. Ez a mi családunk története. Két név, két múlt, két világ, ami egy napon találkozni fog. A Markó család és a Vecsey család. Ők még nem tudták, hogy az életük egyszer összefor, és egy új fejezet kezdődik, amelyből majd egy új család születik. Aztán eljött az idő, amikor a két család útja találkozott. Ők lettek a mi szüleink. Az ő döntéseik, szeretetük és küzdelmeik rakták le a mi életünk alapjait. A történetünk régen a nagyszülőknél indul. A Markó család mindig is a becsületet, a munkát és a kitartást tartotta a legfontosabbnak. A Vecsey család pedig a szeretetet, a tisztességet és az összetartást adta tovább generációról generációra. A szeretet nem múlik, őrzi az évek, két meleg kéz. Aztán megszülettünk mi. Egy új korszak, egy új világ. De az értékek ugyanazok maradtak. Gyerekkorunk képei, az ünnepek, az utazások. Minden apró pillanat, amely ma már emlékké vált. A templom harangja most is hozzám szól, mintha azt üzennék, minden pillanatból jól őrizd, ami volt. Az arcok a régi fényképeken ma is mesélnek. Fiatalságról, álmokról és a mindennapok apró csodáiról. Minden út hozzátok ér. A hold akarja a múltat, de bennem tovább ég, hogy anya és... Ők tanítottak meg arra, mi az, hogy család, hogy mit jelent kitartani, nevetni, sírni és egymásért élni. A szeretet útját mutatja mindenhol. Ahogy felnőtt, ő is megtalálta a társát. És újra megtörtént az, ami régen a nagyszülőknél. Két világ összeért, hogy egy új család szülessen. A kör bezárult. A történet tovább él. És amikor azt hittük, hogy az életünk már teljes, megérkezett a mi gyermekünk. Ő lett mindennek a középpontja. Ő lett az, aki tovább viszi a család történetét. Ahogy mi is tovább vittük a szüleink örökségét. Békés, boldog és áldott karácsonyt kívánok minden családtagnak, barátnak és ismerősnek. Az emlékek itt élnek a szívünkben, és ezek a fotók varázsolják az ünnepet olyanná, mintha ők is velünk ünnepelnének.